Sziasztok, én Sárkányra és ebben a videóban látjátok, megvettem Kenjit, és ezt fogjuk most egy kicsit kipróbálni, hogy milyen. Nem éri meg, mert nagyon drága. És ezt is fel. Vegyünk rá gadgetet. Tudunk rá gadgetet venni? Nem tudunk rá gadgetet venni. Mindjárt megoldjuk a problémát. Ugyanis itt vannak a free dolgok, amiket át is veszünk. Oké. Nagyon drága, nem éri meg, a Draco az olcsóbb volt, pedig mindkettő legendary, úgyhogy nem értem. De akkor nevemet mindjárt meg is változtatom, mert olyan, aminek nem kéne lennie. Itt van még több pin. Oké. Még több pin. Ott van, köszönöm. És végre elérkeztünk a skinhez. Hogy törődjön is. Nem fogom használni, mert azért nem egy olyan skin, ami a aszta. De fogok vele is játszani a skinnel is. És itt van 10.000 blink. Coin jobb lett volna, de hát ez van. Akkor ebben a videóban még skint is fogunk vásárolni, de előbb... 34-en. Nevet változtatunk. Ott van sárkány. És akkor mosolyik meg a gadgetet. Nem, ezt kell nekem. Ott is van 7-es gadgettel mindennel együtt. Csak akkor küldjük és beemeljük egy nagyon menő pint. Hogy azért lássák majd, azért van itt valami. Úgyhogy ennek is örülünk, menjünk a duo showdown-t. Rövid videó lesz, mert ezt úgy gondoltam, ezt nem kéne azért nagy videóba összefoglalni. Kipróbálom, pár kört megyek vele, és úgy ennyi. Már kussolásáról is lesz szerintem videó. Jézusom, de menő. Ezt nem hiszem, hogy ezt én tudom használni. Jézusom. Gadgetja mondom, nagyon jó, ez azt csinálja, hogy amit 3 másodperc alatt kaptunk ki, sebzősödnek átmennek a véget. Jézusom, milyen menő. Jézusom. Bejöntöm a gadgetem. Kéne magamnak. Nem baj, második hely, botok ellen. Ügyes vagy, Dominik. Szóval amúgy ez egy nagyon jó. Köszönöm. Én ezt biztos, hogy fogom pusolni nagyon durván. Menjünk még egyet. Gadgetet nem látszottátok. A Star Powers még meg kell venni. A másik gadget azt tudja, hogy 3 másodpercen át csak előre desselni tudok. Most az egyik attackomat használni. Az egyik Star Power azt tudja, 30%-a nagyobb lesz az ultija, a távolsága. A másik az, hogy 90%-ot felfog a másiknak a lövéséből, hogyha 5 másodpercig nem sebeznek meg. Tehát ilyen sílet úgy. Hogy amúgy nem jó. Nem mondom, hogy érdemes megvenni, mert mint mondtam, hogy többször is nem érdemes megvenni. De azért... nagyon komoly. Ott szét is szedtük az átélnék. Ez is szétszettük. Ez is. Zsup. Meghal. Túl OP. Ezt elmiszteltem. Ez is meghal.
Easy. Nagyon erős karakter. Hogy mindig le. Nagyon erős. Egyszerűen nincs mit mondani. Túl OP, túl erősen adták ki. A 10 elblinkem, hogyha váltunk is egy skint, kirevegyük a skint. Szerintem a Chester meg tudjuk volna? Ó, meg tudjuk. Vegyük is meg, már nem hiányzik Chesterre egy skinem sem. Szupcsi. Moon Guardian Chester. Nagyon menő skin. Új a player icon milyen menő. Oké, még van. Ah, itt is van most is. Kérdés nélkül ezt veszem meg. Olyan menő. Ó, egy nem van. Olyan menő skin, hogy beszerel. Vegyük is meg. Ott is van. Na. Oh my goodness. Ez aztán Jézusom. És ahogy mondtam, megnyugodtok ezzel is. Aztán szerintem ennyi a videó. Hoppá, hoppá. Ezt így odaírom. És akarok menni. Én egy nagyon kedves ember vagyok. Jó, itt rácsom be. Magam Kenji. Ez nem vagyok, valamit még egy meccset. Ez nagyon jó. Knockoutba is, meg Brawl Ballba is kipróbáljuk, látjátok. Még megyünk ezután 2 meccset, és aztán annyi. Elvetek, mindig. Még atak is nagyon gyorsan töltődik. Na, azok szépen nem bejött. Hozzuk le ezt a neked. Itt az útjánat is. Útjánat szoroszítom. Menjünk a dolga. Ott van, kapta. Easy. Akkor most mehetünk is egy Brawl-ból. Századon. Természetesen. Szuper rég. Ki gondolta volna? 100 coin. Na, hogy ez jó volt volna. Brawl-ból milyen pálya van?